Tavaszi szél vizet áraszt, virágom, virágom. Minden madár társat választ, virágom, virágom. Újra itt a tavasz, újra kibújt a medvehagyma. Április 12-én jöjjön hát a fesztiválra mindenki Balfra. Töltsünk ismét együtt el egy szép napot, élvezzük a finom ételket és a színes programot. Lesz játék, zene és minden, ami belefér, már csak rajtad múlik, hogy ott legyél. Április 12-én a Balfi iskola ajtaja 11 órától nyitva áll, s várja, hogy rajta minél több ember besétál. A pontos programot keresd a www.balfiiskola.lvk.hu honlapon. Mert azt a bú földig nyomja, virágom, virágom. Tavaszi szél vizet áraszt, virágom, virágom. Minden madár